mindenkit. Üdvözlök mindenkit. Én nem vagyok, és itt van velem Hanna. Sziasztok! És a mai videóban jön az új videónk, a hardcore, yay! Láthatjátok, hogy van nálam cucc, és kicsit le vagyok sebződve. Ez annak a szüleménye, hogy láttam itt egy bányát, megnéztem, és ott volt egy creeper, és fölrobbant. Szóval nem túl sokra maradtatok rá. Hol van kék virág? Majd mutatom. Lag. Nem is emlékszem. Ott van! Hát én hozok kék virágot. Hol? Ott. Én nem látok. Elhagytál, ja. Elhagytam. Már futni sem tudok. Akkor vágjam át. Nem vágtam, ütöttem. Átvágom. Az a bajka, hogy nincsen itt ránka. Hát majd valahol biztos. Hát valahol biztos, ez én gondoltam. Na, én nekem sárga. Nyuszi! Itt van Nyuszi! Én azt hallottam, hogy a nyúlhús elvileg egészséges. Szóval megölöm a Nyuszikát. Nyuszika! Vágtam azért neked egy kék virágot, hogy hát... Mi van? Hát vágtam egy kék virágot, hát te elhagyod az élet. Itt van. Vágjunk egy pár fát. Akkor ilyen fából legyen szerinted? Hát nem, de... Szerintem legyen ilyenből. Nem. Na, hát akkor egy rövidke kis vágás, amit fát vágunk, mert az nem nagyon valami fontos rész, és nem szeretnénk pazarolni az érdekes kis perceket. Szóval, ha kivágtuk a fákat, hát nem az eseted, akkor mindjárt jövünk. Na hát akkor meg is jöttünk, fát vágtunk, jöttünk, mentünk, ott van a Hanna. Szóval úgy döntöttünk, hogy vágunk 20 fát, én kicsit rendeztem az inventorimat, aztán, hogy elmegyünk vándorolni, mivel hogy ez a fa nekünk nem felel meg. 10-et átelepítok. Szép lassan. Van 6 húsaim. Szerintem akkor menjünk ezen a részen vándorolni. A réten vagy az erdőn? Mi? Most nem hallak. Ott, ahol vagyok, ott. Most is halk vagy? Erre megyünk, amerre vagyok. Most is halk vagy. Nem baj. Na, adsz húsít van nálad, nem fogsz már sprintelni. Nem érdekel. De légy szíves. Na, erre. De nincs megsütve, úgyhogy most nem fogok ezeket elpazarolni. Miért nem azt a köcsög? Keresek. Számít. Szépen keresünk követ. Gyorsan csinálok Én abba a cuccokat. bányába vissza nem megyek, azt tudja amúgy. Majd nem akarunk. Jól van, nem kell, itt maradunk. Cause you're all on me. When I'm mad and... Most figyeljetek ezt a apróságot, hogy én megölöm a virágot. Hát... Na itt vagyunk, csak apukám kérdezte, hogy miért voltam rosszul a suliban. De basszus, ez a rohadt húsi nem hoz fel valami sokat. A virág a fegyverem. De mondtam, hogy ne egy olyan húsit. Mert most szerzek követ. Ja, Csak körülbelül nem sokat, szóval csak annyit, hogy a sütőre elég legyen. 8. Azt hiszem 8. Hát hogy még 100 kicsit. Egyébként csak nonóval is lesz majd videó, vagy nem tudom, hogy kell kimondani a nevet, bocsi. Mert ugye már Skype-oltunk is vele szó szerint egy-két szót, ugye Anna? Ja, sziasztok, és azt mondta, hogy ja, mert hogy nem elküldte. Hogy jó, meg volt az egy-két szó, csak a film. Jó, majd még Skype-oltunk vele a videózás után. Én úgy gondolom, hogy az elsőben el kéne érni addig, a hardcore-ban, hogy építünk egy házat. Mit szólsz? Hol vagy? Valahol. Hát, kösz az infót. Na. Bocsánat, hát ez zenéért csak a nővérem zenét hallgat, és ez a lázadókorban van, úgyhogy akkor nem lehet trollálni. Láttam egy kis húsit. Ja, amúgy bocs, hogy énekelgetek csak az a Hát, ja, szóval. Légy csinál. Mert te nem szoktál. Hát nem. De, szoktál. Bizony kívül. Na, akkor Hol vagy? amikor Skype-olunk, akkor is szoktunk énekelni. Hol vagy? Éppen önök egy malacot, itt vagyok a réten. Sütöm a húsit. Rohadt malac meghalt. Ja, ide jó. Nyam. Hol vagy? Szűr ki a húsi. Na, azaz. Van egy húsim. Nekem
Nekem is van. Látlak. Látom, hogy pattogsz. Én nem azt nem volt. Ó, ott vagy. Gyere. Látom az árnyékot, hogy pattogsz. De mit látsz, hogy pattogok? Igen, hogy így ugrálsz, azt láttam. Hát nem ugráltam, bocs. Hát de úgy körülbelül, szóval ezt láttam. De is ugrálsz. Cukin. Van itt bent mindjárt egy húsi. Amúgy gondolkodtam, hogy ugye gondolkodtunk, hogy kéne no band pro videót csinálni. Azokat, De az majd csinálnunk kell ilyen pályákat, szóval, hogy ilyen igen, harc, meg ilyen kérnénk PvP. videós segítségeket, szóval mondjuk egymásnak itt vagyunk, mint videós segítség, szóval. Kommentbe írjátok, hogy milyen Pro and War, szóval nyilván lesz szóval ilyen Skype PvP, hogy mondjam, szóval ugrálós, rámpos, PvP és valami mobiléses, szóval azért ez Ja, de azt mindegy nem? játékos módban megcsináljuk, és akkor... Na, most kivettem a húsit. De... Tessék. Itt van 2 húsi. Persze nem. Na, akkor szerintem vándoroljunk. Úristen, Szem- mindjárt este itt. Basszus. Itt lent van egy lyuk. Hol? Itt van lent. Az bánya. Fú, én oda nem megyek. Nem, ezt én csináltam. Ja? Bocsi. Menj el, kicsit arrébb. De itt nincsen videó. Micsoda? Bárány, és akkor majd kivágjuk az éjszakát. Szerintem az. Ja, az lesz. De Emma, adok neked követ, tehát csinálj magadnak mindenféle szerszámot, meg nekem is legalább egy kardot létszik, eszi. Oké, hol Meg van? baltát. Hol van? Ja, van. Adtál már. Jó van. Jó. Nem bírok felmenni. Tök jó volt, hogy Akkor- ma csak 6 kört futottunk. Nekünk ma nem volt esünk. Ja. Hanna, a kemencét behoznád, légy szíves, mert már nagyon esteledik, és Mindjárt. hát ő. Egyébként egyszer már elkezdtünk videózni, és egy villager zombie jött meg minket. Nem tudom, ezt nem mondtam az egyik videóban. Szóval már kezdtünk el videózni. Nem inkább azt kell mondani, hogy már kezdtünk el hardcore sorozatot? Igen, már kezdtünk el hardcore sorozatot jó párszor, csak nem lettek jók annyira. És hogy egyszer megtámadott minket Téged. egy engem, aztán meg Hannát is megölt minket. Villager zombie. Nagyon köszönjük szépen annak a kis kedves villager zombinak, hogy részt vett. Jó, még jön be egy kis fény. Mert gyorsan ki kell sütni. Kraftolok neked, szóval ne kraftoljál. Jó. Most elég sok fát el fogok használni, ha nem baj, mert kell szén. Majd vágunk. Csinálsz baltát. Azért így már, azért már mindjárt van egy kis esti hangulat. Nem tudom ti, hogy érzitek. Most megy a videó? Megy hát. Ja, jó. Na hát akkor mindjárt visszatérünk, csak lekezdjük ezt a kis estét. Igen. Csíkság. Na, Ott egy creeper is. Na itt vagyunk. Meg egy És csont is már. Akkor most mindjárt reggel hajnalodik Belagoltam. már, szóval én is akarok nyugi. Szóval megölünk egy-két mobot. Meghalt. Jaj, itt már sokan vannak. Enderman, úristen, nagyon sokan vannak. Zúzzunk vissza inkább szerintem. Szerintem is. Ott egy csonti! Azt megölöm. Sok sikert. 2 is van. Akkor nem. Jövök, megyek én. 3! Teorizáltál előbb. Meg fogok halni, segíts már! Nincs kajám. Aj, nem, már belekerült a vízbe. Egyiket megölöm. Már egyet megöltem. Au, sebződök. Bentről támadtam, és meghalt. Béna. Hát igen, mi Pakoljunk ilyen ki. vagyunk. Viszket a kezem. Mármint, hogy a tenyerem. A tenyerem. Na, szóval köszönjük Shokonono, vagy Shokonono, nem tudom mi a neved. Hogy kell kiejteni. Neki nagyon szépen köszönjük, nem tudom, hogy miért, de hát nem baj. Mit nem hiszel alapra? Na, írni. Hopp. Már ez itt ilyen jól néz ki. Jött egy barkács asztal. Na, Hanna, akkor vándorlunk? Azt mondod? Na. Akkor vándorlunk, azt mondja. Ugye? Ugye? Igen. Az Enderman felé. Ez az arra van. Az Enderman? Amerre én megyek. De cuki Nem van. nagyon hallom. Tehát közelebb. Na most már jobb.
Na, Igen. én viszek homokot. Tehát a Na, mosat. Itt vagyok, te... Vasat? Oké, bányod ki. Kettőt. Ez pont, hogy egy birka fejőre. Fejő, mi a fejő? Mi? Birkanyíróra, a birkanyíró meg majd kell, hogy találunk, ha csak egy birkát találunk, akkor az kell. Már Ja. akkor kapunk tőle 3 Amúgy is. még a másik bányában, ahol voltak Reaper, ott is találtam kizét. Nem tudom, hol vagy. Itt De- vagyok mögötted. Jó, ölök pár malacot, Oké. mert kell a húsi. Mert Nálam van a barkács, azt ha kérdeznéd. kell. Na, menjünk akkor arra, mert te vagy. Ott van még előtte 2 malac. Ölök. Ja. 5, 3 is. Az a baj, itt nagyon sok víz van. Mi van itt? Víz. Van boci. Hát én ölök boci. De arra van hegység, szóval szerintem arra menjünk, mert ott talán majd találkozunk zombival, és akkor az ad nekünk répát vagy ilyeneket. Szerencsénk van, feltételezem. Ott jönnek a zombik. Ott halnak. Hú, oda megyek hozzájuk. Én is megyek. Megöltem ezt a bocit. Vízer zombi! Az a halálunk, azt utálom. Remélem még éppen. Ég. De nem sebződik. Na most. Megy utánad. Nem áll. Letámadom. Letámadtam. Meghalt. Úgyis letámadom. Meg azt is letámadom. Hú, azt már nem akarom letámadni. Én igen. Jó. Végre meghalt. Eszek. Annyira érzek. Menjünk arra a fák felé. Nem látok vágot. Akkor erre én megyek. Jaj, lag. Ugye ti se látok fákat. Jó, nem baj, majd Na, látok. most már látok. Van egy nyírfa. Azt kivágom. És várok az ágára. Van 2 is, aztán 3 is. Jó, de jó. Van egy. Akkor szerintem ide építkezzünk el a rapos területre. Hát, na ide. Mert Mert itt nagyon sok a víz. Meg. Na, nem víz. baj, legalább lesz vízünk. No, Ne, ez tök de. jó, itt van 2, meg erdő is. Jó. Akkor Na, így. yeah. Hát az erdő elég pici. De nem baj. Majd tenyészteni kell. Tenyészteni kell. Megöltük az összes zombit. Izét. Bocit. Vagy nem? Én nem öltem meg az összet, egyet öltem meg talán, ami nem volt Egyet sem. Akkor jó, boc is van. De nincs birka, ezért innen el kéne menni. Hát, Nem maradjunk itt, nem ma. csörgetem össze. Tök rossz a hely. Maradjunk már itt. Nem maradok itt. De miért nem akarsz itt maradni? Mert nincs birka. Vocika csörgött a Facebookon. Hát ja. Itt van nyírfa. Mondom, itt van nyírfa. Hát akkor legyen ott nyírva. De visszaraki a blokkot is, de nem, hány? Na végre. Ezt ki ütötte? Én. Ja. De kell bizé. Nekem. Vágj ki itt az összes fát, azt menjünk. Jó, de nekem kell csemete. Hogy legyen. Érted? Kivágjuk az összes fát, azt elmegyünk innen. Nyírfát. Hát, meg más fát is. Annyit. Hát itt is valami sok. Igazából kivághatnánk. De nekünk minek normális fa? Mert. Ha azt mondtuk, hogy nyírfából lesz. Mondjuk ez Mert. 15 Még lehet normális fa is. Wow. Közelik egy foci meccs, és én már nem vágni. De most arra is rétes van, meg arra is. Majd mondom, merre menjünk, csak vágjál fát, nagyon sokat. Most vágom. Vágj ki az összeset, mert nincs annyira sok. Hogy meghalljunk. Belehalljunk abba, hogy kivágjuk őket. Hát most már kőboltával egyszerű, csak ha... Alma, Nyami. Régen Hanna kedvenc gyümölcse volt a Minecraftban az alma, amikor most én már a répa. Most már a répa, nekem meg a sült burgonya, és engem nem érdekel, Ancsa, hogy én is világos kék vagyok, meg én is a sült burgonyát szeretem. Mindig ezt mondja. És ez így is van. Majd beszélek Ancsával, és akkor majd megbeszéljük a helyzetet. Olyan durva, hogy van a Szandi Mandi, akinek annyi feliratkozó, mint Anca Sancsának hallott, pedig ő csak áprilisban kezdett a videót, mint Sancsának már több éve. Szerintem hackeli. Szerintem még nem hekkel. Viszonyú jó videó van, én imádom őt egyébként. Amúgy igen. Hát jó, nem úgy mondom, hogy imádom, Én de szépen azért nézem. nem rossz. Na. Kicsit a
beszédték készségén kéne javítani. Basszus, nem csináltunk ásót. Nem baj. Na, látod, mindjárt kivágjuk az összeset. Alig van már. Azt kivettem már? Azért én viszek csemetét is. Alma. Jézusom, már 11 csemetet. Nekem van egy írfa csemetém. Nekem is van egy. Nincs kajám. Gyorsan sütök ki, jó? Oké. Ide lentre sütök. Hol? Ahol van a barkácsasztal? Itt lent a vízparton. Vízpart. Homokos vízpart vagy? Itt. Ahol van az a kicsi át, mint valami bánya. Mindjárt kapjuk csákányom. Hát akkor beállok, meddig a csákányom él. Nekem mindjárt eltörik. Úgyhogy Nekem még megvan. csákány. Én oda megyek, ahol van a barkácsasztal. Menj, tudod, hol van az olyan, mint a kicsi barlang, csak van benne víz. Tudom. Jól van, Kéka. Úgyhogy majd csak Hononóval is lesz vidi. Ugye megnézem, elérhető a Skype-on. Na, fejezzük be a videót, jó? Már megy. Na hát nem nagyon jutottunk előre ebben a hardcore második részében. Első részében, bocsánat. De hát vágtunk fát, meg szereztünk egy pár cuccot, szóval hát köszönjük szépen a figyelmet. Majd jövünk a következő videóval. Szóval sziasztok! Sziasztok!